Itt van az új matracom a matrac.shop weboldalról, amit nemrég rendeltem. Szeretnék egy kicsit mesélni róla, hogyan állítottam össze, hogyan érkezett meg és mik az első benyomásaim. Ez a matrac egy hosszú dobozban érkezett, és levegővel volt összenyomva ebben a műanyag csomagolásban, amit nagyon óvatosan kell kicsomagolni. Az első pillanatokban nagy hibát követtem el, de végül minden rendben lett. A doboz belsejében, a matracra rögzítve találtam a garancia információkat, az utasításokat és egy kis pengét, hogy segítsen eltávolítani a műanyagot. Figyeljetek oda, olvassátok el az utasításokat, ne kövessétek el az én hibámat. Az utasítások szerint ki kellene tekerni a matracot, de én úgy döntöttem, hogy egyszerűen levágom a műanyagot. Ezután hirtelen, váratlanul a matrac felrobbant és kinyílt. A videón nem látszik annyira drámainak, de ez egy nagyon nehéz matrac, belülrugókkal, így nagy nyomás volt benne, ami hátralökött engem. Tanulság, tekerd ki a matracot. Az utasítások szerint. Ami különösen tetszik ebben a matracban, hogy ez egy 7 zónás modell, és ahogy eltávolítod a műanyagot, azonnal kitágul a teljes méretére, nekem nem kellett kb. 72 órát várni, mint mások mondták. Azonnal használhatod, amint kicsomagoltad. Egy kicsit szellőztettem, mivel fóliában volt csomagolva, utána kiváló. Ha jó minőségű hibrid matracot keresel észszerű áron, mindenképpen ajánlom a matrac.shopot.